Üdv mindenkinek, sziasztok! Visszatértünk a laptiminggal, és ahogy látjátok, visszatért hozzánk a VFTS is egy új beállítással, most szemisztik kabroncsokkal fogják a fiúk meghajtani, de mielőtt ennek nekiugranánk, itt lesz velünk a legújabb Mazda CX-5, aminek ráadásul olyan felszereltsége és olyan motorja is van, ami szerintem még nem volt itt. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Igaz de azért János. majdnem biztos volt. Majdnem biztos, hogy Kettőfeles is volt. Tuti. Én már semmit nem hiszek el magamnak, úgyhogy, de mindegy, akkor azért mutasd be, légy szíves. Hát ugye ez a faceliftes kettőfeles Mazda CX-5. Jó mondtam? Minden? Már nem nagyon késő van. Megváltozott az orra. De az a kettőfél, az mit jelent? A 194 lóerő. Akkor ilyen nem volt, mert 192 volt eddig, azt hiszem, nem? Nem, ott is ugye egy idő után 194 lovas lett ja, a motor. Jó, bocs. Tehát, hogy szerintem nézzük meg, na. Hát még nem tudom megnézni, majd nézzük. Ő nem ért ehhez a... Nem azért, mert a listámban nincsen benne, hogy milyen motorral van. Tényleg? Az igen, baj. csak az vagy CX-5. Az baj. CX-5. CX-5. Így van. De volt már 53-4. Volt már kettőfeles. Térjünk a lényegre. 53-4, ez a standard idő. CX-5-nek. Na tessék! Az lesz. Figyelj, azért, hogy nálad bárki jobban ért itt az egészhez, tehát hogy... Köszi Zsolti. Igen. A munkámra pályázol, kicsikém? Okos legyél? Igen. Faceliftes Mazda CX-5, aminek a legfőbb bűnössége az az orra, mert hogy az új CX-60-hoz, ami már bemutatkozott, hozzáfésülték az orrát, és ennek például láncreakcióban egyébként a fényszóró is egy kicsit más, már úgyhogy még többet tud. És azon kívül? A fő üzenet az inkább az, hogy igen, hogy lágyabb lett a futómű, és ugye emiatt talán érdemes kipróbálni, de igazából azért megyünk vele, mert nem hoztak el egy autót, és ez volt nálunk tesztautó. Ez egy Commodore, most nem hoztak el egy autót. Nem hülyék vagyunk, csak nem volt nálunk másik autó, és igazából szerintem érdemes kipróbálni, hogy az a lágyság, ez jelente köridőt. Na tessék. Egyébként én szerintem a 194 lóerőt, ezt érdemes kipróbálni, mert megyünk itt 75 lóerőkkel. Igen. Úgyhogy ugyanúgy automata szerintem, mint ami az volt a 2017-es. Nagy csodák nincsenek benne, és ez egy új szín, amit valaki így azt mondja, hogy néz ki, valakinek meg tetszik. Szerintem izgalmas, hogy nem a csomó piros látom, hanem végre valami, ami más, és ez egy új felszereltségi csomag is, mert most ugye ez még az újdonság, hogy most már vannak ilyen elkülönített kinézetek, ugye van a sportos, meg az elegáns, ez meg ez a New Grand, ez a crossoveres, még inkább ilyen crossosabb kinézet. A nagy újdonság, hát, hogy a kivehető hátul a csomagtér fedél, és ha megfordítod, akkor az vízálló, tehát hogy tényleg ilyen sportos, akár mész jetskizni vagy valamit, akkor a vizes dolgaidat bedobhatod hátra, nem fog átázni a csomagtartó. A roló? Nem, a padló. Tehát ez tényleg legalább valami értelme van. Csabit meg se kérdezem, mert a szemén látom, hogy nem tud normálisat válaszolni. Ez annyira izgatott állapotban. Játszatok le, legyetek szívesek. Pedig én szeretem a CX-5-öt, ugye nekünk volt is, így van. De... És ilyen mikor szeret egy autót, ilyen mikor nem. Nem, az egy nagyon jó autó volt. Mert ez nem az, már eldöntöttük. És nektek 2 literes szívó volt. Hát nem, 2.2-es dízel. Figyelj, számold meg először hány asztalt. 3 vagy 6. A dízel volt a 175 lóerős kéziváltós. Kéziváltós? Hát az egyetlen őrült, aki Európában kéziváltót akart, az a felesége. Nagyon jó volt, összkerekes. Ugye az még, ez már faceliftes, ezelőttinek az elődje. És az ezelőtti is már lágyabb lett, és akkor ez meg még lágyabb. Ez még lágyabb. Pedig az már pont jó volt. Na játsszak. Na mindegy. Na, gyerünk. Megyek? Dobta a lényeget. És ilyen jó téli gumit be kell melegíteni. Ja. Mondom, hogy hát nem ez ment volna. Nem áruljuk el, mi ment volna, mindenki tippelgethet. De egyébként, amikor az utcai teszten csináltuk, ez egy nagyon csöndes, kellemes kis kocsi. Sokkal jobb vele menni rossz úton, ugye ez tényleg érezhető. És ugye Magyarországon sajnos sebből van bőven. Alapvetően nem éreztem az igényét annak, hogy ezt kipróbáljuk itt, de mivel ez a tesztautó van nálam, gyakorlatilag most ezért nem tudunk más tenni. Kényszer szüli a tolvajt. Igen. És ha még véletlen megy egy jót, és akkor már azon is fog örülni. Addig jár a korsó a kútra, mint az új kapura. Vagy valami. Valami.
Ugye, ahhoz képest, hogy volt már ilyen autójuk, egyelőre a beindítás se. Mert be van, tehát lehet az zavarja. Nem tudom, mit nyomogat. Ja, ott lehet az ESP. Elindul, mindjárt. Kinyomkodott belőle mindent, hogy majd 40-nél visszakapcsoljon? Azt mondtam, hogy az kerekes? Igen. De ugye ezekből van első kerekes is. Ja, és egy új dolog, ami szintén semmilyen hasznát nem vesszük most, hogy eddig az automata váltónál volt egy kis kapcsolat, amit azt tudtál, hogy sport vagy normál, most már annak van offroad állása is. Amit megmutatott nekem a János, csak hadáruljam el nektek, és így átkapcsolgatta, semmi nem történt. Tehát azért nagyon hasznos kapcsoló. Szerintem az ESP programozás más valószínűleg, de mondjuk megnézem, aki ezt ilyen gyönyörű autót, ilyen gyönyörű felnékkel lemegy a kemény terepre. Igen. Vagy... Igen. Figyelj, ő... Szuszu, minden rendben van? Tényleg szívesen itt alszunk, csak legalább ígyunk akkor, vagy valami? Nem találtam a kikapcsolóját. Én se. Na haladjál. Hát akkor ez ilyen. Szolidan füstöl. Kis fehér. Érdekes ez a szín. Ez az új szín. Ennyit Nekem szeretnék róla elmondani. tetszik, de... Nekem azt tetszik benne, hogy már nem a... Végre nem csak pirosat látsz. 8000 piros, vagy Soul Red, vagy épp hogy hívják. Igen. Igen, azzal azért már Mazdában nem nagyon tudsz kilógni, mert minden Mazdából mindig csak az a szín van. Egyébként Mazda 6-ból volt még. Egyébként nézd meg, ez a Mazda CX-5, ez nagyon jól fog járni, mert az adást a VRTS miatt sokan meg fogják nézni. Oké, lehet, hogy őt áttekerik. De a thumbnailen ott lesz. Jó, lehet, hogy föl se tesszük a thumbnailre. Van a VRTS, meg még egy kocsi. Igen. De tudod, ilyen kérdőjel. Igen. Mivel húztunk el 10 percet? Jött volna egy nagyon jó autó, szerintetek mivel mentünk helyette? Igen, az. Egyébként halad az egyenesbe. egyenesbe. Jön az egyenesbe, pontosan. Így, és a múlt hétből adódóan most se csinálta meg a sikánt. Ugyanúgy kell vele menni, mint a bedúval. Mint a bedúval, igen, így. Be kell dobni a kanyarba, és majd az összkerék kihúz. Amúgy nem igaz. Figyelj, elemelgeti néha. Elemelgette a kerekét, igen, bizony. Most is a levegőben volt. Igen. Fél 94 a átmeneti sebesség. Figyelj, az egész stáb izgalomban van ettől. Tehát, hogy... Mindegyik a telefonját nyomkodja, hagyjad már. Ne, Gyuszi nem. Ő, ha itt van, akkor figyel. Csak nincs itt. Laci nem, ő alszik a padon. Tehát... Ja, te Laci sem nyomkodja a telefonját. Nézi a saját lábait. Hello! A saját kamerámhoz. Az egyenes nem rossz. Szerintem A kanyarok zavarják. Az egyenes nem rossz. Gyorsulási verseny kell vele. Igen. Azon az se túl erős. Ja, ami nagyon furcsa, és szeretném elmondani, hogy az összkerekes rosszabbul gyorsul 100-ra, mint az első kerekes. Tényleg azon rögtünk 3 tizedben, és nem is Katalógus adat értettük szerint. miért. Na, beúsztatta. Be. Fogadjunk, hogy röhögve fog visszajönni. Na. Mit mondott a Zsautti? Na várjál, bemegyek a Mazdákba. Időmérés, első kör. Azt, hogy mit ment a régi. 741, összidő, 1 perc, 40,541. Ott van, jobbat ment. Látom, hogy ott van, nem utogassál már. A lányok Szerinted fél vakon vagyok? másodperccel gyorsabb lett. Na, ezt add össze. Fél másodperccel gyorsabb. És A egyébként a legjobb CX-5, azt azért ne felejtsük el. Az lehet nem volt összkerekes. Az első kerekes volt szerintem egyébként, igen. Akkor mégis jobb az összkerék. Figyelj, ez egy egyáltalán nem rossz idő. Igen. Ez az 52 4 körül voltak ezek az összes. 53-4 körül volt minden. körül. Igen, és ahhoz képest az 52-7, úgyhogy ez Na, hát csodájára vagyok Mazdának járva. érdemes volt elhozni ezt a kocsit, főleg úgy, hogy nem akartunk vele menni. Igen. Abarth 500 pista mögött van pár ezreddel. Kérlek szépen, megérte elhozni. Na, ne Ugyanis csigáz. 52-741, ez fél másodperccel gyorsabb, mint az előd modell. És hát hagyd ne mondjam, hogy közel 6 tizeddel gyorsabb, vagy 7-tel azoknál az 53-4-eknél, ami ugye az átlagos SUV idő volt, úgyhogy röhöghetünk jobbra-balra, de ez nem rossz. Téli gumival. Ilyen Winter Tire, tényleg. Épp akartam mondani, hogy egyébként éreztem, hogy nem rossz, de hogy lassan sikerül ebből az autóból is ilyen teljes zacskót csinálni. Figyeljetek már, a kompeticiónénál 2 tizeddel jobb. Jó, hát Télivel. ugye mindig van rosszabb. De Úgyhogy ez az van, hogy ez le van le a Igen, kalappal. a téli gumit, ha levonod,
Figyelj, az elképesztő. Hozzátéve, akkor még jobban billegne. Igen. Szóval, igen, hogy akkor lehet, aztán karcolnánk a kilincsel. azért mondom, hogy Megyek is, Menjél. Úgy se ad át semmit a tapasztalatokból, csak Nem segít rajtad. nyomd a gázt, ennyi. Fölösleges, nyomd a gázt! Az melyik is? Ennyi az össztapasztalat. Automata, gáz. Pont. Semmi olyan nem fog történni, ami meglepne. Azt néztük, hogy helyenként be is tudtad még így haigálni a kanyarokba. Egy kicsit igen, így. egy kicsit úgy hagytam magát. Nem szólt bele a Nem, okoskodás? egész jó. Hiába nem kikapcsolható, nem olyan... Ilyet még nem érzed, hogy valaki így akar menni keresztbe. Figyelj, és egész jó kigyorsít, meg minden. Tehát, hogy bocsánat, ugye mentünk itt a legújabb Asztrákkal, meg minden, hát az kikapcsolva se hagyott semmit. Igen. Ez meg bekapcsolva is egész jól csinálja a dolgát. Tehát azért elektronikában nagyon kezelhető. És Amellett, hogy itt poénkodtunk mindenen, de közben azt néztük, hogy az egyenesben jól jön. ha nem lenne ilyen lágy, akkor még egy jó autó is lenne. De ugye nagyon lágy. Efelé megy a világ, hogy lágyuljon. Istenem. Fél, a legjobb CX-5 és Mazdák között is a legjobb ilyen egyterű. Tehát előtte csak 3-as, 6-os, meg MX van. Tök jó. Igen. De egyébként menet közben éreztem is, hogy úgy meglepően jól fordul, meg teszi a dolgát, úgyhogy... És ez a 194 lóerő is, hiába szívó, egész kellemesen jött-ment, tehát... És csak, hogy még egy hasonlítgatásba tudjalak belevinni, belementem a szabadidőautók formátumába, és például a Maki ide tartozik a mi olvasatunkba, azt is megveri egy 10-del. Nesze neked villany. Igen. Pedig azért ez egy szívó benzin, tehát hogy igen, semmi Konkrét. űrhajó. Igen. És a jó Renault Arcanát pedig 3 másodperc. Jó, hát. Jó. Oké. Új világ, megyen előre. Szóval pozitív. Igen. Pozitív, Abszolút. abszolút. Nem tudom, hogy az első lámpa mindenkinek Ugyanazt adja el, mint nekünk. mindenkinek azonnal feltűnik-e, de És te is 94-95-tel mentél át. János azért szépen berohant a új körbe. Bebátorodott, úgy mondanám. a CX-5-öt még mindig lehet nyugodtan venni. Igen. Ez nem lett rosszabb. nem lett rosszabb ettől Sőt. a lágyítással. Vagy hát, igen. Hát, hogyha nálunk is jobbat megy, akkor az Nálunk utcán is biztosan jobban megy, igen. De mondom, nekünk a 2-vel ezelőtti volt, és én azt se éreztem keménynek, az olyan pont jó. Feszes volt, sportos, de mondjuk nyilván mi inkább azt is kerestük. Adri imádta, mai napig az egyik kedvenc autója. Ebbe a kategóriába. Na nézzük. Képzeld el ezt egy jó kis 2.2-es dízellel. Mennyivel jobb az. Igen. Bizony. Na majd jön az új 6 hengeres hátsó kerekes. 54,524. Ő másik úton ment. Idő 1 perc 42,850. És mind a két körön másik úton ment. Hát lehet a téli gumi plusz még a plusz agresszió, ahogy Jani szokott hozzám képes menni, Igen. ez nem Igen. adta ki. Igen, meg sem mondom neki az időt, hogy elmenjen az életkedve. Mondjuk azt, hogy ő is körbeért. Így. Te szívó, hogy mit hűtesz rajta? Ennyi. Ott rohadjon meg. Az a jó, hogy ez is egy ilyen menés után leáll. Ja, akkor azért nincs. Ennyi. Jó mentél, János? Nagyon jó. Igen, nem mondom meg az időt. Hogy érezted magad? Alapvetően jól. Hát ugye furcsán keni a gumit. Valószínűleg azért meg egyszerre ráért menet közben. Igen? Gondolom nem segített sokat a gumi, hogy már Nem. meggyötörte, Nem. úgyhogy ilyen ortolós valami lett belőle. Próbálkoztam legalább néha, hogy bedobni a fenekét, hogy legyen valami. Egyébként maga az élmény nem annyira rossz, mint amire számítottam. De tényleg. Dicsérjük már, ez egy jó autó. Jó autó, nem úgy, hogy ugye a Csabi rágyom. által teljesített. Kár, hogy lágyítottak rajta, de A egyébként Csabi jó időeredménye kocsi. az azt is mutatja, hogy ez egy jó autó. Igen. Jani pedig olyan Képzeld el, kört hogyha ment nem vele. jónak a futóműhöz, milyen jó lenne. Igen. Nekem egy kicsit egyébként maga a váltó is ilyen, így, hogy most mentünk vele gyorsan, gyorsabbnak tűnt. Tehát Jól csinálja jól a csinálta a dolgát. dolgát itt, úgyhogy ez egy pozitívum abszolút.
Meg én azt mondtam, hogy elektronikába ugye mentünk az Astrákkal, és ott még ki is lehet kapcsolni a kipörgésgátlót, de ennek ellenére borzalmasan beavatkozik mindenbe. Ebbe nem lehet kikapcsolni, de ennek ellenére nagyon szépen teszi a dolgát, tehát nem is veszed észre. Jó, fogja. Volt, hogy óra elcsúszott, és nyomtam a gázt. Jó, hát akkor már, ha ilyen extrém hülye vagy, már bocsánat, hát akkor nyilván. No. Extrém hülye? Nem húzzuk tovább az időt, jön a VFT és egy kis reklám után. Abban milyen az elektronika? Abba. Majd hozom. Belökős. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Xon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Szeretném jelezni, hogy az első köröm a sikánból tuti nem lesz meg, mert befordultam az egyenesbe, és a srác akkor így nekem hátra így, és elkezdett sétálni a kamera fele. Talán lehet, hogy ez jön? Igen. Most, hogy János ilyen anekdótájával visszatértünk, akkor következzen a VFTS-nek a második próbája, amikor szemiszlik kabroncsok vannak rajta, ugye Hankook típusúak. Ez még mindig nem az a verseny rally szrik, amikkel a többi VFTS-ekkel mentünk, de már sokkal közelebb van ahhoz, hogy tudsz vele gyorsan is menni. Aki esetleg eddig még nem látott volna semmit, annak csak gyorsan hadard el kérlek az adatait, hogy mit kell tudni a VFTS-ről. Szerintem már mindenki látta. Nem baj. Tudom, hogy fázol, te tényleg bomlasz. 2 literes, ugye ez egy Niva blokk van benne, ami 2 literesre van felfúrva, meg mindent csinálva, mert gyakorlatilag szét kellett marni, mert már hosszabb löketű a motor, mint ami van benne, így tudott 2 literes lenni, ugye a padon lett mérve 225 lóerő és 230 valahány newtonméter, 5 fokozatú normál váltó van benne, tehát nem szakiváltós, a miénk Mitsubishi hátsó híd, ugye. C2-es fékek. C2-es fékek, elől nem elég erős fékek, de az is már megvan a jobb fék, csak még nincs rajta. Ennyi szerintem. Ugye egy gyönyörű VFTS, csodájára járnak, inkább szép, mint menjünk vele gyorsan. Mert... Most, hogy már egyébként azért a mai nap folyamán tényleg azt gondolom, hogy az eddigiekhez képest kellő mennyiséget mentél vele, mik a tapasztalatok? Hát a nullához képest már mentél 10 km. Igen, te kb. Hát figyelj, egyébként azt kaptam vissza, amire számítottam. Bivajerős, tehát tényleg nagyon megy. Ugye én egyszer ültem a Robi mellett, vitt a ipari parkba. Tehát nagyon megy tényleg. Egy szekiváltóval biztos még jobb lenne, de így is azért halad rendesen. Nekem a fék egy kicsit kevés, ugye azt számítottunk rá, hogy az lesz, de ide játszani pont elég még. Kormányozni könnyű, ugye ezekben a csúszásokban egyikből a másikba kicsit nehézkesebb áttenni, de most ugye nem az a cél, tehát talán ez lesz a hozzám legközelebb álló setup. Vajon fel tudja venni a versenyt ezzel a 47-400-zal, amit nem olyan régen Furák AD autójával mentél? Hát szerintem ez a Rubi azért nagyon nem az. Én azt gondolom, hogy nem, de hogyha közelében megyünk, már az is egy biztató, mert az érződött akkor is, hogy ráadásul az ADE úgy van áttételezve, hogy nagyjából lefarog itt, tehát hogy ez szürreális, tehát az szerintem semmilyen rallypályán nem jó. Tehát, hogy viszont ez erős, az szerintem, hogy... Tehát sebességre szerintem nem ment sokkal másképp, mint az ADE, csak ott végig kellett húzni 6-ba, itt meg kb. 3-ba eléred azt. János, öltöz be, melegíts meg, aztán lássuk mi a termény. Jó hangja van. 63 az eddig egyik leggyorsabb gyorsulásos. Igen? Egyébként, ha túlnyomvonal lesz és egyenesen lehet menni, akkor lehet, hogy ilyen 100-at is lehet menni majd. Igen. Azért szekít csak bele kéne dobni. Ezeken a fölösleges öblögetéseken. Igen.
eddigi leggyorsabb kör, mondjuk kapcsolt mindjárt egy mellét. Igen. De az első kör az meg. De az első kör az meg van jól, igen. Nagyon kíváncsi vagyok. Szerintem nincs meg a 47-400 azért. Mi? Amikor, de azt a Robi is mondta, amikor ültem mellette, hogy kanyarban nagyon nehéz eltalálni a megfelelő helyet, amikor dőlésben van. De gyönyörű hangja van, basszus. Na. Halljuk. Kérés, első kör 49,170. Összidő. Akkor nincs 1 meg. perc, Nincs. 33,880. Nincs is beírva a listába, de most már igen. A Vizelli autója mögött van. Akkor azért nagyon sokat számít a Slick még. Igen. Igen. 49,100 és 2 kör. 33,800. Igen. Kattints be egyesbe majd. Ne guruljon el. Húj, a füstöl a kurva anyját. László. Igen? Megnyugtat. Ahogy így ömlik belőle a füst. Há, és ez mi ez? Ez egészséges, édesem? Fogalmam nincs mi füstöl, de olyan nyugodt a Laci. Láttál már tüzet közelről? Ezek a szakdumák, hallod? Ami meleg, az füstöl. Lászlót nem lehet felidegesíteni, érted? Igen. Te már láttad pár ilyet. Igen. Én is elégni. De nem kellemesen röhög a háttérben, úgyhogy őt nem idegesíti. Igen, kocsi működik, tehát nem tudom mi füstöl. Hát lehet valami még most melegedett át, Igen. vagy mit tudom én. Most kapta meg a hőt. De ez furcsa meg. Jaj. Jánosom, 49,176, úgyhogy azért nagyon messze vagyunk időben még a Ákos VFTS-től. A Vizelli féle autó van 3/10-re. Tehát, hogy az lenne, de én azt gondolom, hogy akkor itt azért gumihátrányban vagyunk elég keményen, nem? Hát ő hozzá képest igen, igazából most magamhoz képest is hátrány, mint az előző kombóval, szerintem jobban tudtam menni. Most megint ortolósá vált ezzel, hogy a két tengen azonos a tapadás. Sokat kellett várnom, meg volt egyszer lyukat váltottam. Kétszer? Igen, tehát hogy az azért nem sokat segít. Valahogy a harmadik most, tehát hogy oda raktam, és akkor nem. Mind a két melléváltás, és egyébként pont mondtam a fiúknak, hogy ez a Robi is mondta, hogy amikor dől a kocsi, akkor azért nem könnyű eltalálni, mert ugye itt is a sikánban volt egy luk, meg ott is. Ott az a furcsa, hogy ott olyan is volt, mintha bevette volna, eleresztettem, de abban az időben vissza is lőtte. Aha. Tehát, hogy ott az a fajta melléváltás volt, mikor tudod, azt tiszed és rá is engedted, és így akkor is fel is Igen, bővült. pont a Szeki is ott nem vette, ott nem váltott. Igen, tehát volna. Igen, valószínűleg tényleg, valószínűleg az a terhelés. az a Igen, terhelés ott nem valami olyan van. Igen, bírják jól. Igen, mind a kettő egyébként egy balos kanyar kijárat volt, Igen. úgyhogy az nehéz belerakni. Amúgy erős meg minden, csak tényleg ilyen kicsit munkásabb így, hogy ortolós, tehát csomószor kellett így ömrögetnem, hogy valahogy az elejét tapadjon meg, és akkor utána már húzza magad. Jó pofa, meg ugye a fék az nagyon gyenge most így, hogy már haladsz. Pedig el is már- színeződött az első tárcsa. Hát igen, mert azért ehhez a tempóhoz már föl kéne rakni a taposni kell. nagy Igen. féket. Hát most már, hogy ott felváltottam a negyediket, Aha. és akkor úgy már azért más. Egyébként ilyen 100-304-jel mentél át a körön, tehát hogy az is egy egészen jó tempó. Úgy főleg, hogy lyukat váltottam, vagy nem váltottam Az be. utána van, az a méréspont után volt mondjuk, de igen. Tehát, hogy az a sík valahogy nem volt meg, mert ugye ez itt egy negyedik volt, ott meg a harmadik volt. Yeah.
Csabi azt mondta, én viszont én kihagyom. Kispórolja, mert hogy tudja, hogy mennyibe van ez nekünk, úgyhogy nem akar kellemetlenséget a cégen belül. Ezt durván úgysem mernék vele menni. Puhán meg minek, igen. Majd akkor azt kell csinálnunk, hogy amikor lesz rajta rendezlik, akkor meghívjuk azért Robertet is, hogy ő is nézze meg, hogy ő mit tud menni. Hiszen azért a legjobb időt is perpetuáltan birtokolja a rohadék. Jó, akkor ezek voltunk mára. Köszönjük, hogy itt voltatok, tartsatok majd velünk jövő héten is, addig pedig Insta, Facebook, YouTube, és akit esetleg érdekelnek az egyéb időeredmények, az töltse le az applikációt bármilyen telefonra. Jövő héten pedig találkozunk, lesz Laptiming, sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Laptiming adásokról sem.